És elérkeztünk a sorozatnak az utolsó videójához, chiapasi utazásunknak talán egyik legkiemelkedőbb pontjához, ami Palenquéhez kötődik. Amit tudnotok kell, hogy ez az utazás még a pandémia előtti időkből van, egész pontosan 2020. januárjában, újévkor jártunk itt, úgyhogy ezért látható ennyi ember, még maszk nélkül nem voltak még megszorítások. Elképesztő, de egy ilyen történelmi jelentőségű helyre a belépő mindössze 1200 forintnak megfelelő pezó. Az is nagyon különleges, hogy több épületre is fel lehet mászni, be lehet menni, talán látszik is, hogy óriási a páratartalom belül, a falak nedvesek, mohásodnak is. Mi is ez a hely? Miért jelentős? Maják vallási központja a 7. századtól. A város 835-től fokozatosan elnéptelenedett és benőtte az esőerdő. Csak úgy, mint a kultúrájuk, maják eltűnése is rejtélyes és váratlan volt. A település nagy része ma is feltáratlan, viszont amit már sikerült feltárni, az a maja művészet jelentős alkotásait és a leghosszabb szövegemlékeket tartalmazza. Nekünk volt szerencsénk egy helyi fiatal idegenvezetőt fogadni, aki, mint kiderült, maják leszármazottja. Így hagyományőrzésből és érdeklődésből is beszéli a maja nyelvet, valamint a tanulmányait is régészet és kulturális antropológia irányban végzi, így a feltárásokban aktívan is részt vett. A maják Krisztus előtt 250 körül megjelentek a térségben, az ősi civilizáció városállamok formájában állt fenn. A hely eredeti neve körül még nincs egységes álláspont, a legtöbbször felbukkanó Bacal tekintik az egyik lehetséges jelöltnek. A mai nevét már a spanyolok jóvoltából kapta, a hódítók nevezték el Palenquének. Az első név szerinti ismert uralkodója pedig Cuc Balam, 431-től uralkodott. A Balam név jelentése jaguár, illetve a maja hiedelemvilágban egy természetfeletti védelmező lény. Fénykorát 615 és 800 között érte meg. Palenque leghatalmasabb királya Kin Pacal 70 éves uralkodás alatt. Ekkor fejlődött a város vallási központtá. A keresztépület együttes 3 templomból áll, kereszttemplomból, a leveles kereszttemplomból és a naptemplomából. Ezek szakrális épületek, és a jelentőségük azokban a kőtáblákban és hieroglif írásokban, képi ábrázolásokban van, amik itt eredetiben láthatóak.
Koponya templom már megjelenésével is ilyen tiszteletet parancsoló, ilyen misztikus, nagyon jól néz ki itt az őserdő közepén. A legfontosabb feltárt épületek, a palota, a legnagyobb épület, a hely központja, belső udvarokkal, boltívekkel, amint láthatjátok, ez egy ilyen nagy kiterjedésű, egész pontosan 100x75 méteres épület, és 10 méter magas, és ebből is kiemelkedik a még ezen felüli 15 méteres tornya, ami vagy katonai, vagy csillagászati célt szolgált. Ez pedig a feliratok temploma, amit a 20. század közepén tártak fel, amikor is felfedeztek egy csapóajtót. Ekkor derült ki, hogy igazából ez King Pakalnak sírhelye. Ezeken kívül még rengeteg félig feltárt vagy feltáratlan épület is van, kiemelkedőek a vízvezetékek, amik ilyen 3 méter magas kőtömbökből épített csatornák. Ezen kívül is ugye tudjuk, hogy elég fejlett civilizációval rendelkeztek, ha ismeritek a Maja naptárat például, tehát csillagászatban is nagyon fejlettek voltak. Aztán ezen kívül van a labdajátékoknak a stadionja. Csak röviden, az egész játék arról szól, hogy végtagok nélkül kell a labdát irányítani, és ilyen kosárlabdához hasonló gyűrűbe bejuttatnia ezt a labdát. Na most a győztes csapatnak a jutalma volt az ember áldozat, úgyhogy a veszteseknek maradt ugye a szégyen. Az oda vezető úton megnéztük az Apokaliptó című filmet, ha esetleg még nem láttátok, akkor nagyon tudom ajánlani, Mel Gibson készítette, és az egésznek a hangulata, párosítva a helyszínen megéltekkel, eléggé mély benyomást tett rám. Számomra az egész helyet körüllengi egy ilyen kis misztikus érzés, ott vagyunk ugye az őserdőnek a közepén, van ez a maja kultúra, amit bár nagyon fejlettek voltak, mégis kevéssé ismerünk, most még mindig tartanak a feltárások, szóval az egész helynek van egy ilyen nagyon jó, nagyon érdekes atmoszférája. Ezt a nagyszerű programot fejeltük meg még 2 helyszínnel. Az egyik ezek közül egy nagy vízesésrendszer volt, a Cascadas de Agua Azul. Ez a hely kb. 70 km-re található Palenquétől, több vízesés is követi egymást. A legmagasabb 6 métert is eléri. A víz kálciumban és ásványokban gazdag, népszerű kirándulóhely, még a vízbe is be lehet menni a kijelölt helyeken. Tele van szuvenír és ételárusokkal, igazi turista központ.
A napot pedig egy gyönyörű, vízeséses cenotefürdőzéssel zártuk Misolha nevezetű helyen, ami kb. 20 kilométerre van Palenkétől. Itt csak egyetlen vízesés található, viszont az 35 méter magas. A vízesés mögött egy kisebb barlang is található. Vízbe pedig itt is be szabad menni, jellemzően ezek a helyek kevéssé kiépítettek, a látogatóknak pedig kiemelten figyelni kell a környezet védelmére. És hogy Chiapast is értékeljük egy kicsit, hát az egész állam hatalmas, tehát nagyon nagyok a távolságok, de ebből következően rengeteg ilyen természeti képződmény van, illetve nagyon nagy a kulturális öröksége is. Úgyhogy én úgy gondolom, hogy Magyarországról vagy bármelyik külföldről érkezőnek tartogat meglepetéseket. Ezt a részét én úgy gondolom, hogy annyira nem ismerik a külföldiek Mexikónak, és jól megmutatja, hogy mennyire is változatos ország. Köszönöm, hogy velem tartottatok. Ha érdekelnek a hasonló témájú tartalmak, akkor kérlek iratkozzatok fel a csatornámra. Sziasztok!